Sziasztok srácok, ez lesz a mai játékunk, ugye Verity játék, láthatólag. Persze, hogy Verity, én mindig elhozom ezt a ijesztő dolgokat. De ez is lehet meg fog jelenni, srácok. Mindenféleképpen nyomja azt a lájkot és iratkozz, ha nem hallgass még több tartalmat. Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban, hogy láthattátok az intróba is, játszani fogunk egy Verity játékkal. Most ilyen emberekkel megyek, mert be vagyok kakilva. Félek, hogy akkor a jumpscare-t fogok kapni, mint az ágyú. Csak nem tudok bemenni. Be is jöttem, nem ezzel. Akkor ezzel. Nem tudok be... Ja, meg még rételi. Miért ilyen lassúak az emberek? De én ennyire nem vagyok lassú. Jó, bejöttem. És akkor indulunk egy ilyen... Na srácok, itt is lenne a box. Benagyítom, hogy nagyobb. Na, ki is nyitották Verity-t. Na, üdv. Nem mondasz valamit? Hello, I'm Verity. You're a personal helper fan. Ask me anything. I know everything. Ezt mondja a bátyja. Ez egy Minecraftos. Bro, ez ilyen Minecraftos. De Verity már miért egyből ilyen? Nem értem. De tudok vele beszélni? Van flashlightunk. Szerintem szedem ki a fát, de eléggé nehéz ittem. Eléggé nehéz kivágni. Jó, woodlook. Ott látom van vas, ez eléggé könnyű lesz. Ez egy nagyon realistic. Mama. Ez eddig nagyon realistic. Szedjük a fát. Oklevél. Tessék, itt van Verity egy oklevél. Egy oklevél. Ez követ. Ez teleportálgat. Csöcsö. Kérsz egy kis rúdot. Azt újra ki kell szednem. Nem olyan érdekes ez. Kéne amúgy Minecraftban letölteni, majd máskorozzuk egy Minecraftosat. Minecraftos változatát ennek. Mert ez úgy látom nem a legszórakoztatóbb számotokra. Látom, hogy legyél boldog. Legyél boldog. Ez a videó szórakoztató lesz. Most azonnal. Józsika, látom? Látom, hogy nem vagy boldog. Legyél boldog. Most azonnal. Köszönöm szépen. Ez mi? Elmegyünk oda a sráccal. A srácot követem, mert ezt nem tudom majd mit kéne csinálni. Inventory. Az mi? Hogyan nyitom meg az inventoryt? Ezzel? Nem, az egyesre. Így. Közeledik az este. De szó szerint semmivel nem build the base, look at the tower. Ja, akkor vágok. Vagyis, vágok. Kiszedem a... De amúgy ebben miért ilyen nehéz kiszedni a földet? Nem tudom, mikor tűnik el. Visszajön egy másodpercre, látjátok? Visszajön egy másodpercre. Ez miért ilyen hamar jön a szörny is? Az baj, nem lehet hozzá beszélni se. Mit csinálsz? Mit csinál? Allah Akbar! Ez mi? Ja, csak akkor tudjuk benyomni, amikor megvan a harmadik nap. Aha! Én elkezdem építeni mindjárt a kis bázist. Oké. Második nap. Harmadik nap. De örülünk neki. Egy nap maradt hátra. Vasra fog jönni. De érzem. De miért ilyen hamar jön? Vagy még többször is fog jönni? Nem tudom. Nem tudom. Nem mondok semmit.
Nem tudom, mit csinálják, srác. Szó szerint nem tudom, hogy mit csinálják, arra el lehet menni. Amíg a srác ilyen parkőröket visz át ottan, addig én közben itten nem tudom, lúkakit se csinálok. Az ott még. Az mi? Na menjünk. Ott egy chest. Az egy chest. Végre izgalmas dolog. Ez az. Végre. Let's go a chesthez. Induljunk a chesthez. Nem értem, én nem tudtam készítő kialakítani itten, hogy ne, este van, ne. Én még itt vagyok a világ kellős... Ne. Ne. Hagyjál. Jó, én mentem. Bye. Én innen. Nem megyek, én húzok innen. Én többet nem láttok engem itt. Én hazamentem repülővel, ha tudnék. Közben építi a srác bázist. Induljunk. Mi ez a lábamon? Most siessünk most azonnal. Miért nem tudok ugrani? Ugorj. Jó, ügyes. De hogyan craftoltad? Ez hogyan? Hogy? Te sem mondd már el. Én földből építek. Vigyázz. Nem is tudok építeni. Attack today. Jön valami ma. Nem tudom lerakni a blokkot. Ja, jobbklikkel kell. Ugyan, de nem. Na. Jó. Tedd le. Jó. Szép, de miért? Miért szívat ez a játék engemet? Csak én vagyok ilyen béna. Szedjük csak. Ki tudunk majd nézni. Leesett. Fú, de béna vagy. Nem mondtam semmit. Nem tudom miért. Valami nem tudom. Egyszerűen nem tudom miért. Nem tudom miért teszem le. Nem. De hogy hányszor mondom el? Én is olyan bolond vagyok. Ne! Nem jössz! Még nem jössz! Te jössz, ne! Dance.